Az adás 2024. április 8-án készült. Na hát sok szeretettel köszöntök mindenkit a Dronecast következő epizódjában. Én Fischer Péter vagyok, hivatásos mezőgazdasági drónpilóta, de ezen kívül minden más egyéb drónos munkát szívesen elfogadok, úgyhogy nyugodtan keressetek, minden egyéb link a leírásban majd ott lesz. Nem csak az én linkeim, hanem a jelenlegi vendégem Sándor Zsolt linkje is. Ez most a 4. adás, hogyha jól emlékszem, és az első 3-ba csak ABZ-s kollégákat hívtam, de hát mi is onnan ismerjük egymást. Úgyhogy az lenne szerintem az első kérdésem így egyből, hogy mutatkozz be, kérlek, meg hogy honnan ismerkedtünk meg, illetve hát ennyi, legyen ennyi. Sziasztok, én Sándor Zsolt vagyok, és Péterrel az ABZ-nél ismerkedtünk össze, ugyanis én ott külsős oktatóként szoktam besegíteni a speciális kategóriai képzésekben. Ez ugye a 6/2021-es ITM rendelet alapján a pilóta nélküli légijármű irányító igazolvány megszerzéséhez kapcsolódó elméleti képzés. És van néhány, igen, hosszú, igen, de mindig csak igazolványnak szoktuk egyébként rövidíteni, vagy spec. De hát a spec az nem annyira kifejező, úgyhogy mindig azt szoktuk mondani, hogy inkább igazolvány. Szóval ott tartok én elméleti oktatásokat, és az elméleti oktatáson belül van több olyan tantárgy, aminek én vagyok a felelőse, és hát ott ismerkedtünk meg. Igen. Jó, hát köszönöm szépen akkor a bemutatkozást. Egyébként nekem nagyon megtetszett, tehát már az első órán, hogyha egy kicsit így lehet így kedveskedni, akkor már nagyon megtetszett az oktatási stílusod, meg a formát, szóval szerintem te ez egyik nem azt mondani, hogy legjobb, mert mindenki elmondja azt, amit kell, meg szóval leadja az anyagot, jól lehet kérdezni, stb. De a te óráid voltak azok, amiken szerintem a legjobban lehetett figyelni, meg úgy interaktív volt, meg... Köszönöm szépen. Igen, én próbáltam mindig azt csinálni, hogy rendkívül interaktív legyen, és nem hagyom soha a kollégákat elaludni, hiszen szerintem egy oktatás akkor tud hatékony lenni, hogyha mindenkit bevonunk, és olyan élményben részesítjük ott a kollégákat, hogy rögtön már az előadás során felszívják magukba a tudást, hogy utána ne az legyen, hogy otthon hazamennek, és akkor hosszú órákat kell tanulni. Szerintem az nem jó megoldás. Inkább ezért kell olyan órát tartani, ahol bevonjuk a közönséget, és teljes egészében biztosítjuk azt, hogy menjen a tananyag. Talán valami is volt, hogy óránként, vagy másfél óránként volt egy ilyen teszt, meg nem tudom. Ja. Mi minden egyes órarészt, ami ilyen hívjuk tantárgyaknak, vagy tantárgyi blokkok, ahhoz Kahootos tesztet állítottunk össze, vagy állítottam össze, és akkor azt ott közösen kitöltöttük, és akkor ott még mérni lehetett, hogy mennyire volt hatékony az oktatás. Jó, akkor a második kérdésem, csapjunk is a lovak közé, hogy ugye neked van egy blogod. Igen, illetve az nem feltétlen csak az enyém. Van nekem egy kollégám, és vele közösen végezzük. Időnként hol ő publikál többet, időnként én publikálok többet, de igen, ez egy közös blog, ezt még annó 2022-ben hoztuk létre. Azt láttuk, hogy Magyarországon nem érhető el olyan szakmai tartalom blogokon, ahol kifejezetten drónpilótáknak vagy üzemben tartóknak szóló tartalmat adnak közre, és ami kifejezetten szakmai, tehát ismeretterjesztő tartalom az sok minden volt elérhető, mai napig sok-sok ismeretterjesztő van, de aki egy kicsit mélységében szeretné megismerni a drónozást, annak már nem volt olyan felület, amihez tudott volna nyúlni, úgyhogy ezért gondoltuk azt, hogy létrehozzuk ezt a blogot, és ott megpróbálunk minél több olyan szakmai ismeretet átadni, ami véleményünk szerint hasznos lehet a jövőbeli drónpilótáknak, vagy üzemben tartóknak. Na, ez teljesen jó, és hát én szoktam néha olvasgatni, nem azt mondom, hogy minden egyes cikket olvastam már, de ezt mindenkinek ajánljuk, aki drónozás témában szeretne, hát hogy is mondjam, nem csak tanulni, hanem csak úgy ott lenni, vagy így helyben lenni. Aki szélesíteni szeretné az ismereteit drón szempontjából, annak mindenféleképpen javasolt. Igen. Ugye volt már olyan, hogy az Index is lehozott tőletek cikket, vagy titeket használt fel? Nem, ugye ez mondjuk ki nyugodtan a blognak a címét, szerintem ez droneconsulting.blog.hu, és ugye a blog.hu az Index-el szoros együttműködésben dolgozik, és hogyha a élesítés után meghatározott kattintásszámot elér, akkor átveszi az Index, illetve hogyha az Index szerkesztősége úgy ítéli meg, hogy az ott megjelentett tartalom közérdeklődésre számot tart, vagy számot tarthat, akkor szintén átveszik, és így volt az, hogy talán 4-5, de már lehet, hogy akár ennél több is Index címlapra kerülésünk volt, úgyhogy mi ennek rendkívül örülünk. Nekünk ez egy nagyon jó marketing is, és így tudtunk az pont ezt is akartam kérdezni, hogy ilyenkor megkérdeznek titeket, hogy
felhasználhatjuk az anyagokat, de akkor ezek szerint nem kell megkérdezni, nem. Ez a blog.hu-nak a szabályzatában benne van, hogy ha mi engedélyezzünk egyfajta hozzáférést, és ők úgy ítélik meg, hogy az kellően hasznos, akkor automatikusan ki tud kerülni. Na, ez nagyon jó. Rendben, köszönöm. Következő kérdésem az lenne, hogy mi a legnagyobb blokkoló erő most a drónos permetezéssel szemben? Ennyi. Ami a legnagyobb kihívás jelenti a mai napig, az az, hogy viszonylag kevés szer van, ami elérhető lenne. Leginkább ugye csak egy ilyen szer van, ami most 2000... Képzeld el, bocs, hogy belevágok a szabadba, a Máténak is ezt mondtam, hogy nekem van egy olyan ismerősöm, aki permet szerkészítő cégnél, vagy hát ugye növényvédő szerkészítő cégnél dolgozik, és ő mondta nekem, hogy nagyon közel járunk már másodikhoz. Most meg tudom egyébként mondani, hogy melyik az a szer, mert felírtam a jegyzetbe, vagy lehet, hogy te már tudod. Én nem tudom, én pont néhány héttel ezelőtt a Nébiknél érdeklődtem, hogy mik azok a szerek, amik jelenleg elérhetőek, de ilyenből még csak egy van ugye a Mospilán. Nagyon jó lenne egyébként, hogyha lenne újabb szer, mert sajnos ez a legnagyobb akadálya annak, hogy most még viszonylag kevesen tudnak jól permetezni, kifejezetten növényvédőszerrel, mert azt tegyük hozzá, hogy lehetőség van kijutatni más anyagot is, de ugye az nem minősül növényvédőszernek. Adott esetben termésfokozó, lombtrágya, bármi ilyesmi lehet, de az nem növényvédőszer. Tehát jelenleg ez az egyik legnagyobb akadály. Ja, Koragen a neve. Nem, én sem ismerem még, de majd a jövőben megismerjük. Jó. Oké, tehát akkor a legnagyobb blokkoló tényező az még mindig a növényvédőszerek kevés. Hát, hogy kevés olyan, egyetlen egy olyan engedélyezett növényvédőszer van, ami kifejezetten drónos kijutatásra engedélyezett. Ugye nem szabad összekeverni a légi kijutatásra engedélyezett szert, kifejezetten a drónos kijutatásra engedélyezettel, a kettő teljesen különböző, hiszen az egyik az a drónokra van, a másik pedig a helikopteres kijutatásra. Ez technológiában is teljesen más, anyaghasználatban, higításban, mindenben. Igen. Jó, a te következő kérdés az kicsit cseles, vagy nem tudom, hogy mondjam, mert az lett volna a kérdés, hogy mikor lesz teljesen legális a drónos permetezés, de most már ugye az. Abszolút, tehát most már minden feltétel adott. Több lába van egyébként a drónos permetezésnek. Van az eszközoldal, az teljesen rendben van, hiszen elérhetők olyan drónok, amik a növényvédelmi gépek jegyzékében szerepelnek, és megfelelő engedélyszámmal is rendelkeznek. Távpilóták azok már teljes egészében elérhetők, hiszen a Nébik nyilvántartásban most, hogyha minden igaz, 72 darab olyan drónpilóta volt. Hát meg ugye én is most múlt héten végeztem, még nem vagyok ott, de... bekerültök, igen. Tehát nagyjából ilyen 100-as nagyságrendben már vannak ugye emberek is, akik ugye hivatalosan csinálhatnak ilyen tevékenységet. Aztán ott van a műveleti engedély, ami kifejezetten légügyi oldalról egyfajta engedély, hogy légügyi szempontból a műveletet megfelel a biztonságos tevékenységek elvégzésére vonatkozó követelményeknek. Ez is most már rendben van, tehát van kibocsájtott általános hatályú műveleti engedély, ami kifejezetten permetezésre vonatkozik. Több is van, tehát hogy nem csak egy, hanem sok ilyen engedély. Ez nagyon fontos, mert szerintem enélkül... Abszolút nem lehet, tehát ugye azonnal megvágják Egyik nélkül se lehet, de hogyha mondjuk tegyük fel, nem tudom, valamit nincs, de ez megvan, akkor... Hát ez igazából mondjuk, hogyha a vizet akarnál kijuttatni, tehát ahhoz még ez a légügyi engedély is szükséges. Igen. Tehát ez mindennek az alfá és omegája, igen, tehát hogyha ez nincs meg, akkor igazából semmit nem tudsz csinálni. És akkor a negyedik ág pedig maga az, hogy van már növényvédőszer, tehát így egy 4-es. Tehát ezért szokjuk azt mondani, hogy növényvédelmi szempontból a szer, légügyi szempontból a műveleti engedély, a távpilóta az a humán erőforrás szempontjából, és eszköz szempontjából pedig a típusminősített drón, ami kifejezetten kijutatásra engedélyezett. Jó. Oké, akkor következő. Elég gyorsan haladunk. Lehet, hogy ez lesz a villámkérdéses blokk, nem a következő. Mi a helyzet a drónos csomagszállítással? Most azért kérdezem ezt tőled, mert kérdezhettem volna mástól is, de szerintem te vagy a legközelebb így mindenhez, ami a drónozás, meg hogy jogszabályok, meg stb. Meg már írtatok is ilyen cikket tavaly. Úgyhogy igen.
kérdés adott. Köszönöm szépen, hogy így megtisztelsz azzal, hogy így azt mondod, hogy én mindenhez értek, Hát vagy jó. legalábbis, hogy ami a drón Tehát, abban... hogy a drónnal lenne nekem kérdésem, akkor szerintem arra te tudnál válaszolni. Köszönöm. Meg nem csak én, hanem... Tehát nem csak az én kérdéseimre, hanem úgy bárkinek a kérdéseire. Köszönöm. Igyekszem mindenkinek a kérdésére válaszolni. A drónos áruszállítás nem egyszerű, és így azért problémás, hiszen ott több nagyon korlátozó feltételnek kell egyszerre megfelelni. Először is kell, hogy legyen egy olyan drónunk, ami alkalmas a drónos áruszállításra. És itt a legfőbb kérdés az, hogy hogyan fogjuk irányítani azt a drónt, hogyan fogja célba jutatni azokat a megrendelt termékeket, amiket drónnal szeretnénk A-ból B-be jutatni. Hogyan fog megvalósulni a különböző vészüzemek, hogyan fogják ezt üzemben tartani, ki fogja üzemben tartani, az irányítás az most automata, autonóm lesz, vagy manuálisan valaki fogja irányítani, és ugye az sem mindegy, hogy ezek honnan indulnak, és hova fognak árut szállítani. Persze. Én mindig azzal példálozom az óráimon, hogy akkor fogok elkezdeni hinni nagyon komolyan a drónos áruszállításba, hogyha abba a 11. kerületi társasházban majd a második emeletre ki tudják nekem szállítani ahol nincs erkély. Ahol nincs, de nálam például van erkély, mert gangos, körfolyosos házban lakom, de tehát, hogy szűk az, tehát ebben csak azt szeretném illusztrálni, hogy kell, hogy legyen egy olyan terület, ahova vagy le tudsz állni a drón, és ott a megrendelő ki tudja fizikálisan venni a drónból a megrendelt terméket, vagy pedig van akkora a terület, hogy le tudja mondjuk egy kötélen ereszteni, és onnan valamilyen más módon le tudja akasztani a megrendelt terméket, és mondjuk ez olyan helyen legyen, ahol másokat nem veszélyeztetünk akkor, amikor a drón oda megérkezik. Igen. Még ehhez kapcsolódóan egy kérdés, hogy láttad-e az új DJI-nek az új csomagszállító drónját? Nem. Na csak azért, mert az már tud egy olyat, hogy leenged egy horgonyt, és akkor ahogy lent van, vagy ahogy biztonságos helyen van a doboz per bármi, akkor ki tudja engedni automatikusan a horgonyt. Vagy hát én ugye úgy automatikusan, hogy én nyomom meg, de hogy igen. Szóval ez már ez egy előremutató, igen, tehát eszköz szempontjából ez talán rendelkezésre, legalábbis itt kifejezetten a célba juttatás szempontjából tudjuk azt mondani, hogy az eszköz akkor biztonságosan rendelkezésre tud állni. Ja. Viszont kérdés az, hogy hogyan tudjuk azt megvalósítani, hogy valóban oda tudjon találni az eszköz arra a címre, vagy arra az adott helyszínre, ahol ezt a kijuttatási műveletet neki meg kell valósítani, vagy csomagledobási, vagy bármilyen egyéb műveletet. Szerintem ez egy óriási kockázat. Több pilot van már, akár Angliában, akár Írországban, akár amerikai példákat nézünk, de ezek mind-mind pilotok, és nem feltétlen vagyok abban biztos. Pilot, csak hogy mindenki értse, pilot. Próba vagy tesztelési üzem, tehát kifejezetten tesztelik ezeket a megoldásokat. És kérdés az, hogy vajon ezeket a megoldásokat tudjuk-e implementálni ide Európának abban a részébe, ahol mondjuk tényleg nagyvárosi környezetben szeretnénk ezt megvalósítani, vagy bármilyen más módon. Egyébként, hogyha csomagszállításról van szó, én azt gondolom, hogy leginkább a külvárosi, kertvárosi környezetben lesz ennek óriási jelentősége, ahol rendelkezésre áll a terület. Igen, vagy egy nagyobb város, mondjuk egy Szolnoknak a szélei. Nem? Igen, alapvetően igen, tehát ahol van terület, vagy másik lehetőség, hogyha mondjuk egy izolált helyszín nézünk a belvárosba, és mondjuk egy csomagautomatához történő kézbesítés van, oda is lehetőség van ezeket megvalósítani, hiszen akkor biztosítani tudjuk, hogy olyan helyszínen szálljon le a drón, amit adott esetben el tudunk kordonozni, vagy teljes mértékben izolálni tudjuk azt a környezetet, és meg tudjuk azt akadályozni, hogy ott kívülállók tartózkodjanak. Viszont ez még továbbra is azt jelenti, hogy többleterőforrásra van szükség, hiszen a drónt valakinek fogadni kell, és ez újabb költség, ami növeli ezeket a kiszállítási lehet, hogy egyszerűbb egy futárt autóval kiküldeni. Pontosan. Viszont azért azt tegyük hozzá, hogy ezeknek a megoldásoknak van realitása olyan környezetben, ahol mondjuk nincsen megfelelő közúthálózat, a közúti áruszállítást nem lehet megvalósítani, igen. Tehát tipikusan harmadik világbeli országok, ahol ilyen megoldásokkal tudják célba jutatni a különböző vakcinákat, orvosi eszközöket, gyógyszereket. Hegyről vagy lehozni az embert. Hát mondjuk az nem feltétlen, ugye ha csak nem egy kellően nagy drónunk van, de tipikusan, hogyha mondjuk valamit célba kell jutatni, ami kifejezetten matéria, biológia minta, vérminta, stb. És gyorsan. És nagyon gyorsan, igen. Akkor erre lehetőség van drónnal. Nem véletlen, hogy például a Zipline az Afrikában ilyen megoldásokkal dolgozik, és ott tök hatékonyan tudják ezt megvalósítani. Mi a helyzet a drónos ételkiszállítással? Mikor látunk foodórás vagy voltos drónt a levegőben? Csak azért kérdezem ezt, mert a múlt hetekben felreppent, hogy Svédországban már tesztelik. Biztos láttad.
Nem láttam, nem, ezt még nem jutott el hozzám. Még nincsen a blogon cikk erről. Majd lesz. Írunk erről. Egyébként azt gondolom, hogy itt is ugyanazokkal a kihívásokkal kell szembenézni, mint amivel a sima drónos áruszállításnál, hiszen tök mindegy, hogy kaját vagy éppenséggel drogériából kiszállított terméket nézünk. A célba juttatásnak az ideje az, ami fontos. Megrendelés után mondjuk max. egy órán belül legyen ott a végső felhasználónál az a termék, amit megrendel. Én azt gondolom, hogy ha megnézzük azt, hogy mondjuk egy voltos vagy fudórás kiszállítás hol valósul meg a városban, akkor az mindig háztól házig, tehát mondjuk az étteremtől az adott sok emeletes bérlakásnak a nagyon magas emeletéhez oda hát viszi itt Pesten biztos, Budapesten. Abszolút, de pont éppen, tehát hogy ennek itt van jelentősége, tehát itt sokkal koncentráltabban jelentkeznek ezek a kiszállítási igények. Vidéken valószínűleg kevésbé, ott mondjuk már hely is van, tehát ott meg lehetne az ételkiszállítást is adott esetben valósítani, ugyanúgy, mint ahogyan bármilyen más terméknek a kiszállítását, hiszen ott rendelkezésre áll a fogadáshoz szükséges tér. Így van. Jó, köszönjük szépen az eddigi válaszokat. Egy utolsó kérdésem lenne, ami jelen pillanatban, napjainkban eléggé szomorú, hogy ilyenről beszélnünk kell, vagy beszélhetünk, de hát beszéljünk akkor, és kíváncsi vagyok a véleményedre, hogy a drónok használata a háborúban, hogy milyen technikák vannak erre, illetve hogy mennyire tudják kivédeni a légvédelmi rendszerek ezeket a elég gyors, izgága és kicsi drónokat. Igen. Itt én alapvetően kettő részre, vagy két szegmensre bontanám. Ugye meg kell különböztetnünk harci drónokat, illetve hadászati drónokat, amik kifejezetten a katonasság által vannak irányítva. Ezek teljesen másképp működnek, mint azok a kommerszebb, vagy professzionális, de mégiscsak a köz számára készült drónok, amiket mi is tudunk használni. Akár egy sima DJI-ra gondolunk, vagy bármilyen más monitoring drónra. Célcsoport is teljesen más, illetve az általuk elérhető funkció is. Nyilván egy hadászati drónt azt azért fejlesztettek ki, hogy legyen az akár meresszárnyas vagy forgószárnyas, hogy sok ideig tudjon a levegőben tartózkodni, nagy magasságba föl tudjon menni, és ott valamilyen célfeladatot el tudjon végezni. Ez lehet megfigyelés, vagy akár egy megfelelő támadó eszköz, amivel ugye rombolni tudunk, és így a rakétát célba tudja juttatni. Ezek tényleg akár hosszú órákon keresztül a levegőbe tudnak lenni. Ezek kellően nagyok, ezekben van nagy mennyiségű vas, acél adott esetben, amit a különböző légvédelmi radarok tökéletesen be tudnak mérni. Nem feltétlen tökéletesen, de sokkal nagyobb arányban be tudják mérni ezeket az eszközöket, mint egy sima ilyen kompozitból készült DJI professzionális eszközről beszélünk. Ezeket a DJI és kisebb méretű eszközöket speciális elektronikai megoldásokkal szokták detektálni, viszont a detektálásra érzékeny terület az nagyon szűk. Éppen ezért, hogyha mondjuk egy drónelhárító vagy dróndetektáló rendszert nézünk, amit arra építünk föl, hogy kifejezetten ilyen commerce drónokat tudjanak észlelni, akkor ott maximum néhány kilométer kiterjedésű zónát tudunk lefedni egy-egy ilyen érzékelővel. És itt nincsenek ilyen extenderek? Azaz. Hát például a Wi-Fi-nél, hogy veszel egy routert, és akkor veszel egy bedugható, jó, nyilván nem egy bedugható extenderről lenne szó, de hogy bedugod a falba, és akkor az udvaron is van mondjuk jel. Lehet, hogy vannak. Lehet, hogy vannak, és csak nem tudunk róla. Igen, és valószínűleg a különböző titkosszolgálatok használnak is ilyeneket, de ezeket a kis drónokat csak akkor tudjuk észlelni, hogyha az észlelési területet teleszórjuk ezekkel a speciális eszközökkel. Más megoldás nem nagyon van rá. Ezzel szemben mondjuk egy légvédelmi drónt, amiben ugye van vas, meg viszonylag nagy méretű, azt akár mondjuk egy primer radaros felderítéssel is észlelni lehet. Nyilván, hogyha kellően érzékeny az a katonai radar, amit használni szeretnénk. Igen. De egyébként akkor azért tudnak ellene védekezni, de nehéz. Pontosan, és drága. Tehát, hogy költséges. Drága. Tehát, ha a DJI-nek nézzük akár az Aeroszkóp rendszerét, vagy bármilyen más olyan észlelő megoldást, ami non-kooperatív módon képes ezeket észlelni, akkor ott nagyon szűk az a terület, amin belül ők észlelni tudnak, és nagyon drágák ezek az eszközök. Tehát ezek a 100 000 eurós kategóriát képviselik ezek az eszközök. Csak az eszköz, és akkor mondjuk, amit kilőnél egy rakétát, hogy Hát az ugye kettő különböző, mert ugye van a detektálás, és amikor csak észleljük, hogy ott a drón, és a drón elhárításnak vannak különböző fokozatai. Meg módja is.
amikor mondjuk ugye megállítjuk a drónt egy virtuális kerítésnél, az egyik, az ugye a legvégső eset, amikor leszedjük valamilyen szinten, de itt sem a lelövésre kell gondolni, hanem adott esetben olyan rádiójelet küldünk rá, hogy átveszük az irányítást fölötte. Igen, vagy ugye még talán azt is te tanítottad nekünk, hogy ilyen hálós módszerrel is szokták leszedni. Igen, ilyen is van, tehát amikor fölé repül az elfogó drón, és gyakorlatilag egy hálóba becsomagolja, de az összes ilyen megoldás, amikor beavatkozunk egy drónnak a működésébe, az polgári környezetben nem elérhető, az csak és kifejezetten állami célú szervek tudják megvalósítani, tehát katonaság, rendőrség, titkosszolgálat, stb. Igen. Ez fontos tudni már, hát nyilván. És nem is fogunk tudni venni ilyet. Tehát, hogyha valaki ilyen, de talán még detektálót simán tudnak venni az emberek, de hogyha kifejezetten elhárító drónt szeretne valaki venni, nem elhárító drón elhárító rendszert, ami képes beavatkozni a rendszerek működésébe, na olyat polgári ember nem fog tudni venni. Tehát az csak állami szervek képesek venni, hiszen ehhez export és import engedélyre van szükség, amit csak az állami szervek kapnak meg. Mondanám, hogy megoldjuk okosba, de akkor... Ezt nem tudjuk. Ezt nem tudjuk megoldani. Jó, hosszú kérdésekkel akkor végeztünk is. És akkor áttérnénk erre a gyors kis villámblokkra. Hát nem sok időnk maradt, úgyhogy szerintem remélhetőleg nem jönnek utánunk, de akkor itt tényleg annyi a lényeg, hogy ha lehet, akkor gyorsan. Rendben. Hamar, és akkor kezdjük is. Vállalkozóként napjainkban permetezzünk, vagy videókészítés per ipari drónozással kezdjünk? Jelenleg, miután nincs elég szer, amit ki tudnánk jutatni, én azt mondanám, hogy inkább monitoring és videókészítés, vagy bármilyen más képalapú megoldások. Jó. Oké. 5 év múlva, hogyha 5 év múlva tenném fel ugyanezt a kérdést, akkor permetezés vagy csomagszállítás? Hogyha téged kérdezlek, és te mondjuk így azért nagyjából látod, hogy mi hogy alakul. Igen. Én továbbra is még csak a permetezésben hinnék akkor is, hiszen sok olyan műszaki akadályt látok, aminek a leküzdése még szerintem nem annyira egyszerű. Jó. Rendben. Mi a legnagyobb terved a drónokkal kapcsolatban? Szeretnél te is esetleg hivatásos, professzionális drónpilóta lenni? Vagy már az vagy? Nem? Nem. Jó. Ennyi igazán a kérdés. Jó. Én továbbra is szeretném megőrizni azt a fajta szakértői posztot, amit most így betöltök, akár az ABZ-nél, akár más szervezeteknél, és ezt szeretném csúcsra juttatni. Jó. Rendben, elég jól haladunk. Lesz-e egyszer majd a blog átalakulása hang vagy videó formájában? Tehát podcastek, akár ugyanilyen podcast, mint amit most csinálunk, vagy vannak-e ilyen tervek? Jelenleg még nincsenek, de hogyha lesz bármilyen ilyen irányú törekvés, vagy ilyen irányú igény a olvasók által, akkor állunk ennek is elébe. Jó, hát szerintem majd lesz, de majd meglátjuk, igen. Jó, 5. kérdésnél tartunk. Nébihes vizsga a nehezebb, vagy a speciális vizsga? Kinek mi? Én nekem elképzelhető, hogy a spec vizsga lenne nehezebb, de lehet, hogy valakinek a nébihes vizsga nehezebb. Ja. Okés. Mi lehet a legextrémebb terület, ahol majd drónokat fogunk használni a jövőben? Ennek csak a képzelet szab határt, igazából a drón egy univerzális felhasználási lehetőség bármire. Bármire. Jó. Akkor egy kicsit szakmaibb kérdés. Ahhoz, hogy felmérjük a következő napok időjárását a permetezéshez, drónos permetezéshez, melyik alkalmazást ajánlanád te? Inkább itt teszem fel a kérdést, mert az lett volna az alapkérdés, hogy Windy alkalmazás vagy UAV forecast, de biztos, hogy van más is, úgyhogy hát ha hallunk újat. Én nem szeretnék semmilyen alkalmazást kiemelni, én inkább azt mondanám, hogy a funkcionalitás szempontjából ezek feleljenek meg minél jobban az elvárásoknak, és minél részletesebb előrejelzést tudjon biztosítani, akár órásbontásban is, vagy akár, hogyha van lehetőség, akkor még pontosabbat tudjon adni. Akkor innen is üzenjük a Windynek, meg az UAV forecastnak, hogy ezt várjuk. Melyik tantárgy volt neked az, vagy napjainkban is az, amelyiket a legjobban, vagy legkönnyebben át tudod adni a hallgatóknak, és a legjobban szeretett te személy szerint? Én legjobban a SORA kockázatelemzésnek az oktatását szeretem. Egyébként ez egy rendkívül bonyolult témakör, de egy senkinek nem ajánlom. De egyszer meg kell tanulni, hogyha profi drónpilóták szeretnétek lenni. És egyébként elsőre baromi nehéz, én is így voltam vele, viszont utána tök logikus, és hogyha az ember látja az egésznek az ívét, szerintem tök egyszerűen rájön, hogy mi is ez valójában, és hogy hogyan lehet jól alkalmazni. Ez olyan, mint a matek, vagy mint a programozás, hogyha egyszer rááll az agyad, akkor az menni fog. Jó, nagyon jó. Mennyire szeretik a légügyi hatóságnál a drónpilótákat, azaz engem például?
Szerintem nincsen így közutálatnak kitéve senki, és közszeretetnek sincsen kitéve senki. Drónpilóta az drónpilóta, független attól, hogy ő monitoring tevékenységet hajt végre, vagy permetezik. Ezt mondjuk inkább én a nébiknek tenném fel ezt a kérdést, hogy mennyire szeretik a hagyományos pilótákat, vagy a drónpilótákat, akik kiütatási tevékenységet végeznek. Jó, akkor egy kérdésem maradt már csak. Mennyire tartod magadat jártas embernek a drónos témában egy 10-es skálán? Hát miután szerénységért nem az, hogy kétszer, de valószínűleg még egyszer se álltam sorban, amikor gyerekkoromban osztották, ezért azt mondom, hogy 11-es. Jó, nagyon helyes, jó. Hát akkor köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, meg a Telekomnak is még egyszer a podcast stúdiót, még valószínűleg fogunk ide jönni. Nyugodtan kommentbe bombázatok kérdésekkel, észrevételetekkel, véleménnyel, hogy mi javítsunk még, és találkozunk a következő epizódban. Minden link majd a leírásban ott lesz, iratkozzatok fel, lájkoljatok, nézzétek meg a blogot, olvasgassatok, és találkozunk legközelebb is. Köszönöm én is a meghívást, sziasztok!